ebben a mai videóban egy World of Pizza Place videót fogunk csinálni, és ebbe szerintem csak egy videó lesz ebből, de hogyha akartok, akkor lehet több is. Jó, kezdjük is. Gyere. Ugye van egy kis akkom, és hát igen. Jó. Van egy kis akkom. Jó, na, gyerünk. Én meg ha kérdezitek, hogy én hogy jártok, én csináltam egy új akkot. Igen, és csinált egy új... Várjatok, már bejött. Már majdnem túlmentem. Ez meg majdnem elütött. Mondjuk van neki anyaga. Srácok, perenkeljük meg. Nem lehet. Pedig ez lenne a legjobb. Amúgy az unokatestvérem itt van, ezért hallottak ilyen ismeretlen hangot. De szerintem az egyik Minecraft videómban benne volt ez a hang, szerintem. Persze, hogy ennek is ide kell állni. Úgy hol vagy, Miska? Hol vagy, Miska? Én éppen szállítom itt a pizzákat, mert van egy szállítmányom B2-re. Nekem is! Most ő komolyan 2 pizzát rendelt? Hát én azt mondom, Pécsek? belenyomnak egy pécseket a fejembe. Ő most komolyan 2 rendelt? Szígyelje magát! De ne! Ma elvitték a kocsimat. Jó, nem. Boti, én elmondjam, hogy mit csinálok a pizzakocsival? Na? Én hogy körbejöttem a ház hátulján, ott a háznál. Szintú become manager! Srácok! Lehetek menedzser! Jó! Menedzser vagyok! Srácok, miért vagyok kopasz? Mindegy. Jó, most már nem. Gyere, Miska, hol vagy? A menedzserek nem kopaszok amúgy? Nem. Gyere ide, adok neked valamit. Jövök. Itt vagy? Gyere ide! Állj meg ott, ahol vagy. Jó. De ne visz már el! Jöjj ide! Állj már meg! Na, állj meg ott, ahol vagy. Ó, itt 1 millió pizza! Azt megett. Visszarok munkába. Srácok, szerintetek jó menedzser vagy? Visszarok munkába. Jó. Woodfordban! Rontom az átlagát a gyereknek. Berakom az üdítőt a izébe. Micsodába? Ne, ott break volt. No. Srácok! Reszeteljek, srácok. Reszeteltem. Miska, milyen hosszú legyen ez a videó? Nem tudom. De mit csináljunk ebbe az egészbe amúgy? Ebbe a részbe? Jó! Kettő én vagyok itt a kesőrnél. Kiszolgálom a 2 magamat. Az jó. Tesó, Boti, a B4-esnél valaki konkrétan 3 pizzát rendelt. Okay. Úgy nem lehet jól. Na, srácok. Szerintem körülbelül annyi lesz ez a videó, hogy
Na, srácok, ennyi is lett volna a videó, de ha szeretnétek második részt, akkor vagy lájkoljatok, vagy kommenteljetek, feliratkozni is lehet, hogyha akartok, mert képzeljétek el, mindjárt itt van a 100 feliratkozó, és akkor lesz egy face. Na, sziasztok! Miska, te is köszönjük! Sziasztok! Jó.